Sziasztok! Most a VHS kazetták digitalizálásáról lesz szó, egy kicsit alternatív szempontból, azt emelem majd ki, hogy mire kell figyelni. Először is a VHS analóg jel, kb. 240 sor felbontással, ami a vízszintes sorokat jelenti. Vertikálisan pedig a standard 576-hoz kell viszonyulnia. Digitális kép esetében pixeleket számolunk, vagyis pixelhálóba fogjuk tenni a VHS jelét. Több információt találtam arról, hogy mégis mekkora a VHS képének digitális pixel megfelelője. Nem igazán tudom, hogy ezt hogyan számolták ki, de 352x288 körülbelül az egyik adat szerint, ami a fele a tévéműsorszórás PAL szabványának. Ez nagyjából igaz is lehet, ha a minőség romlását figyelembe vesszük. Ez a méret van kihúzva a teljes tévé képernyőjére. Szóval a lényeg, hogy kb. A fele az SDTV felbontásának, ezért nem érdemes 720x576-tól sem kisebb, sem nagyobb méretben digitalizálni első lépésként. Így az alap SD felbontást megkapjuk, kb. Amit a tévében eddig is láttunk a VHS-ből. No, mikre kell figyelni? A kazetta ne legyen penészes, vizes, stb. Természetesen. Ha a szalag penészes, egy másik lejátszóban, ne abban, amivel bedigitalizáljuk, pörgessük párszor oda-vissza a szalagot. Fontos, hogy milyen lejátszót használunk. Legyen tiszta belül, lehetőleg ne tegyen bele több hibát, mint feltétlenül muszáj. Ezen kívül, ami nagyon fontos, hogy a VHS jele általában nem teljesen stabil, illetve elcsúszhat, ezért nem árt egy úgynevezett TBC, egy Time Base Corrector, az viszont csak a legdrágább SVHS-ekben van. No, de kitalálták nekünk a DVD rekordereket, amik szintén megcsinálják ezt nekünk, tehát egy ilyenen keresztül küldve a jelet is stabilizálódik a kép, és jó esetben a színjelet is a helyére húzza. Azért ez fontos itt megjegyeznem, hogy ezekben nem teljes értékű TBC van, hanem bizonyos funkciókat jobban-rosszabbul meg kell csinálnia a digitalizáláshoz. A kisebb hibákkal jobban elbánik, a nagyobbak benne maradhatnak. Fontos megemlíteni, hogy a többi egyszerű analóg videóra is ez vonatkozik, a Betamax, Video 8, Video 2000, stb. A Betacam és a U-matic már önmagában is jobban megoldja ezt a problémát. A digitálisakra, mint a DV, DigitBeta, Digitál 8, stb. Már nem vonatkozik ez a dolog. Most jön a következő lépés, hogy mivel digitalizáljunk. Erre mondok lehetőségeket, és mindenki eldöntheti, hogy melyik kell neki. Figyelembe kell venni az előnyöket és hátrányokat is. Ha már az előbb a DVD rekordereket mondtam, akkor mindjárt legkézenfekvőbb egyúttal azzal fel is venni az anyagot. Tapasztalataim a legjobbak a Panasonic, Sony és Pioneer képminőségével, a Samsung és LG is jó, de ezek érzékenyebbek a bemenő kép minőségére. HQ és SP mód az ajánlott, az alá nem érdemes már menni, mert a VHS-en nincs annyi info, amiből még elhagyhat a tömörítés során, ezért kockás lehet a kép. Ha szerkeszteni is szeretnénk egy kicsit, alapszerkesztést merevlemezes DVD íróval lehet kiírás előtt. Amikor kiírásra kerül a sor, akkor gyors másolás legyen bekapcsolva, hogy ne tömörítse újra, csak fájlmásolást csináljon. Lehetőleg 2 példányban legyen kiírva, ha fontos a felvétel. Ez a módszer megfelelő, gyors, egyszerű, költséghatékony, otthon könnyen kivitelezhető. Még egyszerű menüt is ad hozzá az író, ki lehet tölteni címekkel, és ha feldaraboljuk a kaziról beírt anyagot, könnyen kereshetővé is válik. Másik lehetőség valamelyik egyszerű digitalizáló USB-s vagy egyéb kütyüt venni. Ilyet sosem használtam, de ha valaki akar ilyennel próbálkozni, a következőket vegye figyelembe. 720x576 PAL 4.3 képet rögzítsen, a felvétel lehet MP4, AVI, MOV, MPEG, az egy dolog, de milyen bitrátával dolgozik az a kütyű és állítható-e? Ugyanis minimum 8, de inkább 10 megabit per szekundum legyen, alá ne nagyon akarjunk menni, mert rosszabb lesz a felvétel, mint az eredeti volt. Ne nagyon akarjunk zoomolni, torzítani a képen, mert rohamosan ront a minőségen. Elég nagy a szórás a kütyük digitalizáló minősége között. Van olyan kártya, amelyik a TBC-t is megoldja. A következő csoport a komolyabb kártyákkal való digitalizálás, mint a régebbi Matrox, Canopus, Avid Mojo vagy az újabbak Aja, Blackmagic kártyák. A régebbiek is már 720x576-ot tudnak broadcast minőségben is felvenni, például a Betacamről, még ha esetleg DV kodekkel tömörítik is, akkor is 3-4-szeresen túl vagyunk a bitrátán. Az újabbak meg már jó nagy tömörítetlen vagy veszteségmentes tömörített fájlokat is tudnak. Ez csak azért fontos, mert ha később tisztítani, szerkeszteni, vágni, nagyítani szeretnénk, jobb eredményt fog adni ez a módszer. Mutatok is példát.
Egyelőre csodák azért nincsenek, ami adat nincs, azt nem fogjuk tudni hozzáadni. Egyébként nem árt több helyre eltárolni a fontosabb képeket, videókat, mert ki tudja, hogy melyik mennyi időt bír. Figyelni kell nagyon a tömörítés beállítására. Bármelyik formátum, például MPEG vagy MP4 ne legyen túl alacsonyra véve. A hang pedig lehetőleg WAV legyen, vagy ha tömörített, legalább 256 kbps legyen, alá ne nagyon menjünk. Hibrid megoldások, mint például egy digitális kamera, például DV vagy Digital 8, aminek van analóg bemenete is megteszi, és DV Firewire kábelen kiadja az átmenő képet. Ezek is rendbe teszik a képet, amennyire tudják, de csak minimálisan, hogy digitalizálni tudjon. Én többször úgy digitalizáltam VHS-t, ha fontos volt, hogy egy DVD íróra és Blackmagic kártyával merevlemezre, AVI-ba, ami kb. 10 GB per óra lesz a fájlméret, de a legjobb minőséget ez adja. És egyúttal megvan több helyen is, no meg az eredeti kazettát sem szabad eldobni, mert ki tudja, később nem kell le újra. Vagy nem lesz jobb lehetőség, fejlettebb cuccok, fejlettebb technológia. Végül technikailag mit tud a videó lejátszónk? A digiző kártya vagy DVD rekorder. Alapesetben a videó kimenetét a 3 RCA kép plusz a sztereó hang a bemenetbe kötni, legyen az bármelyik fenti verzió. Ha van S-videó kimenete a VHS-nek is, és a kártyának vagy DVD felvevőnek is, lehet azt használni, figyelni a beállításokra, de ha nem SVH-s a felvétel, nem lesz számottevő különbség, mert a VHS kompozitjelet használ, minden egybe van gyúrva, az S-videó meg komponens, a lejátszás során kreál egy komponens S-videó jelet, de mivel ezt a felvett kompozitból teszi, lényegében ugyanolyan lesz. Sok DVD rekorderen van S-videó bemenet és DV bemenet is. Ne felejtsük el, hogy a DVD lemez egy kész termék, ezért a DVD MPEG 2-je ugyan szerkeszthető ma már könnyen, de mivel nem tárol minden frémhez minden információt el, ezért azok a frémek bizony kockásabbak, hibásak lehetnek. Nos, remélem segítség volt ez a videó, ha van valami kérdés, írjatok, igyekszem válaszolni. Ha van egyéb tanács, ötlet, kinek mi jött be, azt is írjátok meg, közzéteszem, vagy egy második rész lesz belőlük. Addig is nézzétek meg a formátumok összehasonlításáról készült videót, iratkozzatok fel, lájkoljatok, köszönöm, hogy végignéztétek, találkozunk legközelebb, sziasztok!